Hogyan írjam be? Tessék, így nem teszek bele többet, kóstoltam te. Töltsé végig egyet, hogy hagyd lássam. Majd lefolyik? Ez nem megy. De egy pici sort megteszek bele minden sorhoz. Csókolom! Jó napot kívánok! Tessék szíves mondani a nevet és hogy mit tetszenek főzni. Simon, Valéria vagyok. Igen? Káposztás, babot főző. Igen? Füstölt csülökkel. Füstölt csülökkel, és ő az, ugye? Igen. Igen, ez a szabolcsi tájjellegű igen. leves. És ilyen járvásféle savanyú káposztával. Aha. Sipos Istvánné vagyok, Kati. Igen? Győrösi savanyú levest főzök. Bele szabad nézni a fazék? Bele, igen. De szép lesz. Jó kis hagymás, zöldséges. Belső részből van. Tehát máj, vese minden. Máj nincsen. De máj nincsen. Nyelv, szív, vese. Aha. Ha májat teszünk, akkor az a májszerű Ja, leves. igen. Aha. Azt nem szoktunk bele. Reméljük, hogy jó lesz. Köszönjük szépen. Hivatalos videó kell. Hivatalos videó. Kérlek szépen lesz egy kis babbujás, törőcsikmódra, meg egy kis kemény lebbencs, az pedig belügyes módra, vagy hogy belügyes, nagyon jó. Ja, ti vagytok a belügyi... Milyen? Jó, van-e? Mutasd a belügyet. Mutasd a belügyit. Tűzoltós. Ott van fönt, kérlek szépen. Törőcsik család, meg a belügyesek csapata. Nagyon jó, köszi. Rá kérem kapcsolni a féltőt. Itt készül a Barbie féle hamis gulyásba az a híres csipetke, ami nem galuska. Igen, nagyon szép lesz. Előadást veszünk a színpadon, kicsiknek és nagyoknak egyaránt, majd 4 órától, Tóth Gabi 5 órától, Weiss Viktor, de 3 órakor lesz még egy fantasztikus nagyfőrök. Itt készül a szabolcsi töltött káposzta, amit Szabolcs főz tulajdonképpen. Ugye ez az lesz, Szabolcsi töltött káposzta? Én rólam nevezték el. Nagyszerű. Nem kell arra már rátenni. Nem hát. Ugye ilyen Gabi. Ez a szakszerű. Tudgassam, az nagyon ügyes volt, hogy csinálta. És nézzel majd el. Jaj, de jó. Ez szuper jó. Hagyjátok ott, úgyhogy el lehessen élni. Kanál.
Eltűnt nem tudtam rá, mert nem tudom, hogy ki hogy szereti. Köszönjük szépen. Mit tudod káposztot, nem tudom, hogy... Köszönjük szépen, elég. Nem bírunk annyit úgysem, már csak megjósnál a többet. Van egy tányérok? Adok én kettőt is. Szép napot kívánok, nagyon nagy szeretettel üdvözlök mindenkit itt Nagykörösön. Úgy gondolom, hogy remek főzőversenyben vettünk részt, mint zsűritagok, de az igazi érdem a főzőké, hiszen ők készítették ezeket a remek ételeket itt ma délután. Nekünk az a megtiszteltetés, az a szerencse jutott, hogy megkóstolhattuk ezeket a finom ételeket. És mondhatom, hogy nagyon ízletesek és nagyon finomak voltak ezek az ételek. Szólítom a csapatokat. A Törőcsik családot kérném szépen egy díszoklevél, illetve egy bor átvételére. A következő csapat a tűzoltók, illetve a belügyesek lennének, akik szintén kapnának egyet. Ők voltak? Ők egyben voltak, jó? Jó? Turcsány István úr szeretném a színpadra szólítani. Részvételére köszönjük szépen, hogy megjelent. Járai család képviselőjét kérném, hogy vegye át a oklevelet, illetve a jól megérdemelt finom rozébort. Simon Valériát kérném, aki finom káposztás sülköt főzött nekünk. Kis Istvánnét kérném szépen, neki egy nagyon finom remek pánkot szabott itt. Remegve és sütötte meg nekünk. Sípos Istvánnét kérném, hogy vegye át a levelet. Jóni Barbarát kérném, hogy fáradjon ki és vegye át. És nem tudom, kihagytam én még valakit. Úgy gondolom, hogy a résztvevő versenyzők ki van. Szeretnék átadni a Simon Valéria káposztás csülkének, amit Donát Ambrus különdíja. Kérem, vegye át nagyon nagy szeretettel. A Járai családot, aki szabolcsi töltött káposztát főzött nekünk, és igazán ide varázsolta a szabolcsi töltött kápaízeket. Akkor megkérném a alpolgármester, hogy a díjat legyen szíves átadni. Gratulálunk hozzá! Egy jó kis bagrácsot, azért, hogy még több legyen és még finomabb ezekből a finom ételekből. Második helyre a Turcsány István úr csülkös pacal csemői módra érkezett be, illetve szavazta be a zsűri. Én ajánlom mindenkinek, ennél rosszabb pacalt, csülkös pacalt meg főleg ne legyen. Nagyon finom volt, gratulálunk neki. Az első helyre, hát díjaztuk ide a mélyőt, a tálalást, mindent összevetve. A Törőcsik család, illetve a tűzoltók együttesen érkeztek, hiszen ők együtt hozták a tálat nekünk. Nagyon finom ételt készítettek, nagyon finom volt, egy igazi ilyen körösi ilyen lebbencs, ez egy kemény lebbencs, az ő tájjellegű, én nem látom kimondani, tájjellegű kemény lebbencset főztek, illetve egy nagyon finom babgulyással vettek részt a versenyen, és úgy mondom, hogy a zsűri döntés alapján ők nyerték. Nagyon nagy tapsal gratuláljunk a győzteseknek! Nagyon szépen köszönjük Monzinger Ferencnek, hogy értékelte az elkészült ételeket és a versenyt. Köszönjük szépen a alpolgármester úrnak a közreműködést, és természetesen gratulálunk minden résztvevőnek, és jó étvágyat kívánunk majd az elkészült ételek elfogyasztásához.